Rózsa Norbert mellúszásban világ és Európa bajnok. 100 méteren jó ideig ő tartotta a világcsúcsot is. 6 éves korában Dombóváron kezdett úszni egy úszótoborzás eredményeként. Gyerekkorában edzésekhez nem igen fűlött a foga. A későbbiekben Szécsi Tamás mesteredző figyelt fel rá, és 1987-ben már Budapestre szerződtette az ifjú úszó tehetséget. Az első időkben nincs látványos eredménye. 89-ben ifjúsági Európa-bajnokságon bronzérmet szerez. 91-ben azonban már világ és Európa-bajnok, sőt, világcsúcs tartó is. A barcelonai olimpián ezüstérmet szerzett nem kis küzdelmek árán. Már Barcelonában tartózkodása idején a hazai újságok kikezdik. Rózsa Norbert mindezen közben gyomorbántalmakkal, illetve nyombélfekéllyel orvosi kezelésre szorul. Egyre ritkábban merészkedik utcára. Hosszabb, rövidebb időre eltűnik, pszichés zavarok lépnek föl nála. Az idén tavasszal már nem tart a magyar csapattal az ausztráliai edzőtáborozásra. Szécsi Tamás védelmére kell, mondván, hogy készül egy amerikai ösztöndíjra. Aztán egyszer csak az úszószövetség sajtótájékoztatóján elhangzik, Rózsa Norbert az ausztráliai Perthben készül a Sheffieldi Európa-bajnokságra. Hogy a dolog idáig fajult, az nagyrészt az újságíróknak köszönhető. Még szerencse, hogy Norbi nem kísérelt meg öngyilkosságot, hangoztatta a mesteredző. Aztán jött a Reuters hírügynökség jelentése, amely szerint Rózsa Ausztráliában letelepedési engedélyért folyamodott, s kérelmét a felelős miniszter is támogatja. Megint a hazai újsághírek. Rózsa már ausztrál, így a Népszabadság. Rózsa azért telepedett le Ausztráliában, mert ott rejtegeti és kamatoztatja az Emplényi György által elsikasztott milliókat. Ezügyben az Interpol is nyomoz, így a Népszava, az MTI-re, illetve a Süddeutsche Zeitungra hivatkozva. Másnak virít a rózsa, mondja a vasárnapi hírek, s az újság már azt is tudni véli, hogy 96-ban az atlantai olimpián már ausztrál állampolgárként kíván rajt hozzáállni Rózsa Norbert. Megint Rózsa a sztár, az Új Magyarország cikkírója Gyárfás Tamást, a Magyar Úszószövetség elnökét idézi. Szerintem Rózsának kellene jelentkeznie, s ezek után mi gyakorolnánk vele szemben gesztust, ha mindezek után befogadnánk. Nos, kérem szépen, fél év után a meghívásomra ismét magyar földön, azaz Budapesten, Rózsa Norbert! Ugyebár, mint a bevezetőből kiderült, úszó vagy, és én a te egykori úszószereléseddel kívántam szolidáris lenni veled. Vetted az adást? Nagyon jól nézel ki, nekem tetszik. Maradjak így. Ha nem zavar téged, akkor maradjak. Nagyon zavar így, de remélem értékeled kellőképpen. Természetesen. Ide készítettem egy mentő övet, amit ezennel ide fölteszek, és arra kérlek szépen, hogyha a kérdésemet nagyon vadnak, szilajnak, nem kívánatosnak, és még tudnám hosszan sorolni. Hogy néz ki? Mindegy. Tartod, akkor nyugodtan csak érintsd meg, és tudom, hogy a kijelölt mesdje rossz. Rendben van? Jó. Viszont azért szeretném, hogyha kicsit vagy talán nagyon is komolyan beszélgetnénk, mert hát eltelt fél év, mióta utoljára láttunk, pláne meg hallottunk, úgyhogy van mit tisztázni. Először is egy nagyon nehéz kérdés, hogy vagy? Mindjárt belekapaszkodnék. Menjél, ennél sokkal durvábbak is lesznek. Köszönöm szépen, nagyon jól vagyok, örülök, hogy megint itthon lehetek. Elég hosszú időtávol voltam, ahogy mondtad is, és honvágyam is volt. Én úgy terveztem, hogy karácsonyra jövök majd haza. És villámlátogatása egy pillanatra érintetted Budapestet, ugye? No, szóval amit azonban szeretnék megtudni, hogy tulajdonképpen te miért mentél el innen 6 hónappal ezelőtt? Mi űzött el innen téged? Hiszen, hogyha jól utána néztem, tavaly, tehát 92. augusztusától, a barcelonai olimpiai játékoktól kezdve te nem mutatkoztál, nem adtál interjúkat, egész egyszerűen távol tartottad magad a nyilvánosságtól. Mi okod volt erre? Ennek az volt az oka tulajdonképpen, hogy kialakult körülöttem egy olyan légkör, amiben egyszerűen nem tudtam dolgozni. Szóval úgy éreztem, hogy innen ki kell törnöm, és úgy éreztem, hogy Ausztráliában, hát többször voltunk ott edzőtáborban. Az a legközelebbi pont, ahol meg tudsz nyugodni. Hát igen, mondjuk lehet, hogy volt bennem tudat alatt egy olyan, hogy a legmesszebb menni innen, szóval nem tudom ezt. Na de itt ugye az előzményeket mind a tévénézők, mind pedig a helyi közönség látta és hallotta. Ez a Zemplényi ügyhöz neked bármi hozzáfűzni való van-e? Hát annál is inkább úgy gondolom, hogy mégiscsak van, mert ugye ezzel hoztak összefüggésbe. Tehát amiért te kényelmetlenül érezthetted magad, az volt, hogy ugye Zemplényi Györggyel téged valamilyen értelemben összehoztak, és aztán az ő általa elsikkasztott
milliókat, vagy több száz milliót, egy kicsit a tenyakadba is kezdték vajna. Jól figyeltem az újságcikket, ugyebár volt egy olyan hír, hogy neked ebből vett lakást, meg ebből vett autót, szóval ez kezdett téged lelkileg mindinkább összeroppantani? Csak velem foglalkoztak, mint hogyha én lettem volna ezzel az egészre felelős. Tehát abba csapott át, hogy utána szinte már csak én lettem a célpont, nem ez az ügy. Már hogy nem Zemplényi György, mert hogy ő nem volt meg, hiszen elment az országba, vagy Barcelonából haza sem jött, hanem kizárólag minden rajta csapódott le. Az nem jutott-e az eszedbe, hogy okosabb taktika lenne, ha egyszer csak mondjuk egy sajtótájékoztató keretén belül odaállnál a nyilvánosság elé, az újságírók elé, és azt mondanád, hogy hölgyeim és uraim, eddig ide lőttek, most elmondanám, hogy valóban céltáblának beillek-e vagy sem. Most én próbáltam tisztázni a helyzetet többször is, és több újságíró, mint mondom, megkeresett, de valahogy kudarcba fulladt az a dolog, amit szerettem volna. Tehát nem úgy jelentek meg a dolgok, ahogy elmondtam. Kiforgatták a szavaidat, azt mondod? Hát igen, jó per esetben. És például nem kezdeményeztél sajtópert, vagy túl sokat kellett volna ezzel foglalkozna éveken keresztül a bíróság? Tájékozottam ebben is, de nem lett volna értelme. Tehát olyan nagy herce-hurce lett volna, és nem lett volna eredménye tehát. Kevés voltál egyedül, mi? Hát talán örültem volna neki, hogyha egy páran kiállnak mellettem, de én úgy érzem, hogy egyedül nem tudtam szembeszállni a sajtóval. Kinek kellett volna megvédeni téged? Te hogy érzed? Kapaszkodok. Kínos? Kínos. De mondjuk a sport területéről remélted volna, hogy valaki azért melléd áll? Hát természetesen sport területéről. Ezt hivatalosan kellett volna támogatni. Neked van-e némi, vagy talán nagy lelkiismeret furdalásod amiatt, hogy egyfelől cserben hagytad az edződet Szécsi Tamást, másfelől cserben hagytad mondjuk úszó szaktársaidat? Hát végülis én nem érzem úgy, hogy cserben hagytam sem a csapatot, sem a Szécsi Tamást, mert én mielőtt innen távoztam, azelőtt én mindent tisztáztam a Tamás bácsival, és arról is szó volt, hogy indulok-e az Európa-bajnokságon természetesen, de... Ami most volt, nem olyan régen, de én már akkor tudtam, hogy nem fogok indulni. Nem voltam olyan felkészültségi állapotban, hogy el tudjak indulni. Te, és elmesélnéd, hogy mondjuk milyen volt Ausztráliába megérkezni, egyáltalán az első napod, mondjuk a repülőtértől addig, amíg elalszol. Ki várt mondjuk? Senki nem várt, mert... Végülis úgy nem tudta senki, hogy megyünk, csak akivel felvettük a kapcsolatot, a kinti edzem Jerry Stakevics. Éjjel érkeztünk meg oda, hát beültünk egy taxiba, és szépen elmentünk. Beültünk, de egyedül mentél, vagy valaki mással? A barátnőmmel a ketten mentünk. Ha, szóval ketten érkeztetek meg, és ez a bizonyos edző már várt a repülőtéren. Nem az edző várt, hanem egy kinti, egy magyar srác, aki kiment körülbelül 8 éve. És vele úgy tartottuk a kapcsolatot. Akkor ismerkedtem meg vele, mikor többször kint voltunk edzőtáborban, és hát hozzájuk mentünk, ott laktunk egy körülbelül 2-3 hetet. Ők adtak például zseppénzt is? Nem, hát természetesen amennyit tudtam, vittem magammal. Na tudod, miért kérdezem ilyen alattomos módon? Mert az újsághírek ugye itt arról is szóltak, hogy téged Zemplényi öt komoly vagyonhoz juttatott, úgyhogy neked már többi anyagi gondod nem lesz, nem véletlenül választottad Ausztráliát. Semmiféle ilyesmi nem volt, mint már mondtam többször is, hogy ezek mind hazugságok voltak, szóval. Úgyhogy hát amennyire tudtunk, berendezkedtünk aztán később a lakásba. Milyen lakás ez? Milyen nagy vagy kicsi? Ez egy háromszobás lakás, ahol végül is elég tágasan vagyunk, mert ketten vagyunk csak a barátnőmmel. Na most megérkeztél első nap, és rögtön második nap fölvették veled az ausztrálok hivatalosan a kapcsolatot. Tártkarukat tovább nyújtották, és mondták, hogy Rózsa úr, üdvözöljük Önt Ausztrál földön, ugorjon a medencébe, és kezdjen neki az edzési munkának? Vagy hogy volt ez? Ki keresett meg kit? Hát én kerestem meg a Jerry Stakevicset, és hát egyből elkezdtem az edzéseket.
Persze még csak olyan szinten, hogy naponta egyszer jártam le. Naponta egyszer hány órát? Naponta egyszer 2,5 órát. Ennél többet kell normális esetben? Hát, ennek a háromszorosát kell teljesíteni. Ami még érdekelne Ausztráliával kapcsolatban, hogy barátaid ez alatt a fél év alatt lettek ott? Szóval kialakult egy társaság, ahova te is tartozol? Nem kifejezetten alakult itt baráti társaság, mert az ausztrál az egy teljesen más típus. Ők nem olyan barátkozóak. Beszéltem nagyon sok magyarral kint, és ők is sajnálták, hogy egyszerűen nincs olyan társaság, amelyik összejárna. A sarkalatos kérdés végül is az, és ugye ezt firtatták itt az újságok, egyik a másikat cáfolva, hogy te most ausztrál állampolgár vagy, vagy magyar állampolgár? Tehát ez alatt a 6 hónap alatt mivé lettél ott? Nem lettem ausztrál állampolgár, mint ahogy meg is jelent egy újságban az útlevelem fényképe, amit el is hoztam, meg is mutatom. Most is? Nem mintha kételkednék. Jó, meg fogom találni. Ez a lényege. Ez a lényege, ahol az van írva, hogy letelepedési engedélyt kaptál, ugye? Így van, ez a kintartózkodási engedély, ami nem állampolgárság. Uh-huh. Az állampolgárság ezután jöhet 2 év múlva körülbelül. Népedet nem hagyta cserben. Értelmezhetem ezt így. Egész nyugodtan. Uh-huh. Minden esetre jó, hogy azért ez így kimondatott. Viszont hát akkor ez adja a következő kérdést. Ugye mondod, hogy 2 év múlva kaphatod meg az állampolgárságot. Már az Európa-bajnokságon, mint az előbb említetted, nem indultál, bár ezt előre jelezted. Jut eszembe, nézted az Európa-bajnokságot? Nem tudtam nézni, mert elég halvány eredmény, tehát nem közvetítettek ott semmit. Semmit? Hát végül is távol van. Akkor ezúton tájékoztatlak, ha nem tudnád, hogy Güttler megjavította a te világcsúcsodat. Igen, a Pesti Riporton keresztül gratuláltam neki. Ellentétben az, hogy volt egy-két ember, aki szememre vetette, hogy nem gratuláltam neki. Én úgy éreztem, hogy ez végül is már járt neki, mert nagyon sok kudarca volt az elmúlt években. Ha te ott vagy, akkor a kudarcainak számát gyarapítod? Nem valószínű, mert mondom, nem voltam olyan felkészültségi állapotban, hogy versenyezni tudjak vele. Na de akkor vissza az eredeti kérdéshez. Jön majd ugyebár a világbajnokság jövőre, jön 96-ban az atlantai olimpia. Milyen színekben fogsz indulni? Mert ugyebár, ha jól sejtem, hát ez csak a formál logika mondatja velem, 2 rajtkőre te sem tudsz fölállni. Tehát nem lehetsz egyszerre ausztrális meg magyar is ezeken a versenyeken. Én azt mondom, nemzeti színekben fogok indulni. Hát ez nagyon jól hangzott. De mely nemzet színeiben? Ez legyen egy olyan meglepetés, mint ahogy itt megjelentem. De te tudod, ez el van döntve? Csak akkor ennyibe avasd be bennünket. Tudom, igen. Jó. Én nagyon örülök, hogy itt voltál, számos dolgot azt hiszem, hogy tisztázhattunk, ha nem is a kimondott szavakkal, de azért a mondataid között. Én úgy gondolom, hogy ott bujkált minden kérdésre a válasz. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy eljöttél, és azért majd szorítunk neked, mint magyar úszónak. Köszönöm. Köszönöm. Köszönöm.